Nem tudom, hogy pontosan mikor kezdett el rettenetesen irritálni a Fidesz propagandázása, de emlékszem, hogy 2020 előtt ez még nem volt annyira túltolva. Azelőtt volt a migránsozás, a sorosozás, brüsszelezés, de még nem annyira szélsőségesen. Meg persze gyurcsányozás is volt, de azt úgy el lehetett fogadni, főleg az első 4-8 évben. Utána persze már inkább kínos volt az is, mert hát ők ígérték meg, hogy felelősségre vonják, hogy nem tették, az csak rajtuk múlt. Szükségük volt Gyurcsányra, a kétharmadokhoz, úgyhogy beültették maguk mellé a parlamentbe, ahelyett, hogy egy börtöncellába ültették volna. Persze a migránsozást is félelemkeltésre használták, sokan rettegtek a kormány által vizionált gyilkos migránsok miatt. Persze most már kevesebbet migránsoznak, főleg, hogy ők importálják a sok távol-keleti vendégmunkást és bevándorlót. Aztán jött a Covid, talán akkor ment el teljesen a kormány esze. Akkor kikiáltották az átlagembert ellenségnek, ha az nem oltotta be magát legalább 123-szor, meg akkor kezdtek el letartóztatni embereket véleményekért, rémhírterjesztés címszó alatt. Mert hát a rémhírterjesztés az tilos, meg illegális, kivéve ha a kormány teszi azt. Meg kitört a nyílt háború Ukrajnában, és akkor meg gyorsan elfelejtették a Covidot, és váltottak a háború béke propagandára. 2022-ben már teljesen készen volt a dolog, az egész országban háború plakátok voltak, meg ha még emlékszünk a Márki-Zay elleni miniferi ocsmányságra is. Meg persze arra, hogy a nyugdíjasokat küldték balhézni, amikor az egyik fideszes nyugdíjas megütette Márki-Zayt egy rendezvényen, példának okáért. Persze Magyar Péterhez is oda küldik az embereket beszólogatni, bekiabálni. Kínos az egész, nagyon erőltetett. Élőben néztem a TV2-n a választási műsort 2022-ben. Meg is döbbentem, hogy mennyire észak-koreai tévé volt a stílus. A fröcsögő propaganda a választási műsor közötti reklámblokkokban. De akkor győztek megint, újabb kétharmaddal. És onnantól kezdve még sokkal meredekebb lett a lejtő, úgy zuhantak lefelé, és igazából nekem ott telt be a pohár, amikor az intézet is kegyelmi botrány kikerült, és a Fidesz megrodjant. Akkor ment el az eszük teljesen, azonnal átmentek megvadult őrültekbe, és őrjöngve kezdték marni az ellenzéket. Azonnal beütött náluk a kétségbeesés. Magyar Péter bement a Partizánba, és utána ösztűz alá vették. Én is készítettem videót róla, próbáltam egy észszerű, logikus kritikát megfogalmazni. Hangsúly az észszerűn és a logikuson. Nem úgy a kormány, mert amit a kormány csinált, az viszont ocsmány volt, nemtelen támadások, azonnali lejáratás, hazudozás, szíjjal verte a feleségét, meg hasonlók. Holott a felesége sem mondott róla ilyeneket. Aztán ott volt a megvágott felvétel, a szórakozó helyen, az eleje ott van, a legeslegvége is, de hol a közepe? A közepe nincs meg, az ki van vágva, és csak egy mese van, amit a kormány előad, hogy ott mi történt. Az csak vád, bizonyítatlan. De abból is milyen ocsmányságok születtek. Persze mondták, hogy gyenge a párt, nyomorultak, stb. Úgyis elbuknak. Aztán meglett a 30%-os eredmény, és újabb pánikroham történt a Fidesznél. Meg annyira be vannak szarra tőle, hogy a nevét sem merik kimondani. Poloska, Pszichopeti, Petike, Selyemmajom, Platós, Pszichopata, meg ilyen okándék gúnynevekkel illetik folyamatosan. Megy a poloskázás kifulladásig. Holott milyen kínos, mert ő nem poloskázott be semmit, csak felvett valamit a saját telefonjával. A Poloska ügy az a kormány Pegazus ügye volt, amikor izraeli kémprogrammal poloskázták be rengeteg újságíró is, ilyen-olyan másik ember, meg közéleti személyiség telefonját. Az is ritka irritáló, hogy közben minden nemzeti jelképet, szót, szemét, kifejezést is lefoglaltak és felhasználtak. Patrióta, alapjogokért központ, nemzeti ellenállás, pesti srácok, vadhajtások, mindent bemocskolnak, amit csak lehet. Ahogy mindenhonnan dőlt a mocsok, idén volt egy rakás erőszakos támadás is tiszás aktivisták ellen. Erről 2 videót is készítettem korábban. Jelenleg hol állunk?
Harcosok klubja és digitális polgári kör minden lehetséges embert befognak köpködő propagandistának. Nem csak megafonosok, pesti srácokosok, meg hasonlók vannak, hanem névtelen, arctalan emberek oldalak. Szinte minden településnek van egy olyan oldala, ami Fidesz propagandát tol, meg az újságírók, sajtósok, médiaemberek is, azok is ugyanazt nyomják. Origo, TV2, Tények, Index, Ripost. Megvettek ezek már jóformán mindent. Most már a Total Car autós magazin is az övék. Persze közben az összes fideszes képviselő, képviselők segédei, a kormánytagok és az ő titkáraik, az összes fideszes polgármester, városoktól a falvakig, minden helyi képviselő is, mint a robotok, úgy posztolják ki ugyanazt. Másolás, beillesztés, így tolják a propagandát. Sokszor ChatGPT írja nekik a dumát, van, hogy ők írnak, de akkor meg tele van trágálkodással is a sok poszt. Mindenhonnan dől a mocsok, megállás nélkül. A legaljasabb vádak, hazugságok. AI képek, AI videók, poloskázás, LMBTQ-zás, tiszásozás, meg a többi. Ha nem nyalsz nekik te is, egy pillanaton belül ellenség leszel, és támadnak. Nem kell, hogy kedveld az ellenzéket, elég, ha egy kis kritikát mondasz a kormánnyal szemben, és már is megkapod a magadét. A mesterséges intelligenciás propaganda, az különösen aljas, leginkább a nyugdíjasokat célozzák meg vele, mert ők bármit, bármikor elhisznek, akkor is, ha elég egyértelmű, hogy mesterséges a kép vagy a videó, és látszik, hogy nem valódi. Ment az őrület a Tisza jelöltek miatt is, hogy nem is lesz előválasztás, mert nincsenek jelöltek, aztán lettek, de nem elegen, aztán lett 350 vagy mennyi, meg miért nem előbb vannak az előválasztások, aztán megtörtént az előválasztás, de azzal köpködtek, hogy nem szavazott rajta elég ember, most meg egyenként a 106 jelöltet támadják, van akit azért, mert az régen megafon képzést csinált végig, van akit azért, mert több mint 10 évvel ezelőtt még MSZP szavazó volt, van akit meg azért, mert annak a testvére volt MSZP-s. Végül is teljesen mindegy, mert mindenki ellen találnak valamit. Ha meg nem találnak, akkor majd hazudnak róla. Ja, előtte meg a Romulus fickót azért támadták, mert fegyvert viselt egy rendezvényen, viselési engedéllyel, sőt, törvényszigorítást nyújtott be a kormány, ráhivatkozva, úgy adták elő, mintha valami rosszat tett volna, pedig csak kiállt, beszédet mondott, aztán meg hazament. De itt van most a kutyamacska adó is, hogy majd a Tisza bevezeti. Persze ilyet nem mondott MP, meg a pártja se. Sőt, az a helyzet, hogy 2012-ben a Fidesz hozott egy olyan törvényt, hogy az önkormányzatok megadóztathassák a kutyákat. De hol számít a valóság, ugye? Simán rákenik a saját mocskukat a Tiszára. Nagy kedvenc persze az is, hogy látták, hogy a felmérésekben lemaradtak a Tiszától, úgyhogy gyorsan elkezdtek saját hamis felméréseket gyártani, amikben mindig, minden esetben saját magukat hozták ki nagy győztesnek. Tehát mindenki 5-10%-os hátrányba méri a Fideszt, kivéve a Fideszt, ami saját magát mindig vagy 10% előnyben mutatja. Teljesen egyértelmű, hogy a Fidesz felmérései hamisak. Ezt kiszúrta a Politikó is, úgyhogy most azon vergődött a Fidesz egy darabig. A Politikó kivette a fideszes propagandát az összesítéséből. Emiatt idegbe jött a Fidesz, de nem sokáig. Helyette most megint elkezdték, hogy a Tisza az gyenge, és hogy 400 000 fős előnyben van a Fidesz. Persze csak a saját hamis felméréseik alapján. Meg a legújabb, hogy a Tisza el akarja venni a 13. nyugdíjat. A Tisza elveszi az özvegyi nyugdíjat. Ha a Tisza nyer, 1000 forint lesz a benzin. Ha a Tisza győz, akkor a gáz és áramszámla 3-szor magasabb lesz. A Tisza elveszi az orvosok pénzét. Ha a Tisza győz, a rendőrök havi 100 000 forinttal kevesebbet fognak keresni. Adót emel a Tisza. 1300 milliárdot vesznek el az emberektől adóban. Stb. Stb. Utószalagon gyártják ezeket is. Felmegyek a Facebookra, most már mindenhol ezt a mocskot látom. A tévé, rádió, minden hírportál és magazin is ezzel van tele, meg az óriás plakátok is. Ahogy nyilatkoznak is,
az is hány inger. Lekezelőek, és azt csinálják, mint az amerikai rendőrök, beszólogatnak a riportereknek, hogy mit remegsz? Miért remegsz? Itt áll? Mit remeg a kezed? Félsz? Ideges vagy? Tipikus provokálás. Ezt is egyszerre kezdték csinálni, tehát nem csodálkoznék, ha valami képzést kaptak volna, mert ez így nem lett véletlen. A drogháborújuk meg arról szól, hogy szórakozó helyekről elvisznek vagy 50 embert, abból 16-nál találnak valamit, szóval az összes többi ártatlan, és minden ok nélkül hurcolják el őket, azért mert csak. Közben a putris kis falvakban, ahol valóban tömegével drogoznak, ott nem kapják el a dílereket, akik kemény drogokat árulnak. Oda persze nem jut rendőr. A rendőrség alapból politikai akciózásra van felhasználva, vegzálják a híres embereket, akik felszólalnak a kormány ellen, aki tüntetni akar, arra is ráküldik a rendőröket, zaklatják, piszkálják az ellenzékieket, meg az ellenzéki sajtósokat is fenyegetik, el akarják venni a kamerájukat, hogy ne tudjanak kérdezni a fideszes politikusoktól. Undorító az egész. A kormány nem csak hogy végtelenül korrupt, de ezzel az aljas, gyomorforgató propagandával és viselkedéssel végleg kiverték a biztosítékot. A rémhírterjesztés is lefárasztott már mindenkit, akinek van egy kis esze, arra már nem is hat. Persze, aki nem hiszi el, azt is irritálja. A cenzúrájuk is fantasztikus, ahogy a fele propagandista annyira retteg, hogy letiltogatja a hozzászólásokat, kiszűri, csak a saját fanatikus követőiknek engedik a kommentelést. Érdemes megnézni a posztokat is a Facebookon. Lassan már mindenhol a röhögő fejekből van több, azokon a propaganda posztokon, amiket ezek kitesznek. Az undorító viselkedésükkel már évek óta saját maguk alatt vágják a fát, magukat szúrják tökön az ocsmánykodásukkal. Emlegetik, hogy jövőre majd 4/5-öt szednek össze, de elég egyértelmű, hogy pánikolnak és őrjöngenek, amiatt, hogy nem áll jól a szénájuk. Hiába tagadják és tesznek úgy, mintha lazák lennének, mert tele van a gatyájuk, és lassan már mindenki érzi a terjengő bűzt.